Dávid, nagyobb zenét, nagyobb zenét. Úgy. És csak gyönyörködjenek és nézzék. És megköszönni a megtisztelő figyelmüket, tessenek megtapsolni. Józsa Dávidot látták a levegőben, és a kis utolsó kis kiszámításával szépen futót engedett most ebben a pillanatban, központi főfutós, és ebből le is fog szállni. Szolgálati közlemény következik, hölgyeim és uraim, találtunk ma már gyereket, találtunk már szemüveget, most egy távirányítós Opel sluszkulcs van, a távirányítóján van egy piros gomb középen, és egyébként ilyen szürke a nyomó gombja. Nem mindent mondok el, hogy tudja azonosítani, de az illető emberke Opel. Sluszkulcs nálam átvehető, idáig már 3 megkeresés érkezett, de a tényleges tulajdonosát várnánk ide a színpadra, hogy átvehesse az autóját, mert ennélkül viszonylag nehezen indítható el. Nem azt mondom, hogy lehetetlen, de nehezen indítható el. És most száll le a vitorlázógép. Nagyon-nagyon szép volt ez a bemutató, és nagyon-nagyon szép harmóniát csinált tulajdonképpen a zenével összességében.
és úgy szállt le, tetszenek látni, hogy mindjárt az állóhelyre tudjon gurulni a repülővel, mert igazándiból nem nagyon lehet ővele utána már manőverezni. Ott láthatók a szárny végén, tetszenek látni ezeket a füstölőket, és ide gurult elénk. Amennyiben kinyitja, akkor egy nagyon nagy tapsot kérnék a bemutató pilótának. Köszönjük szépen neked ezt a csodálatos élményt, amit nyújtottál. Köszönjük, köszönjük, köszönjük. Csodálatos volt a harmónia, a repülés és a